A barátság számomra a legbiztosabb alap. 100 nő elhagyhat, az igaz testvér marad. Egymással tartva a jóban, akár a trében, a Szent Szövetség tagja lenni magában is érdem. Egy elhagyatott kis játszótéren kezdődött az egész. Találkozott 8 kis gyerek, egytől egyig merész. Mindegyikük örült, végre játszótársat találtak. Nem gondolták volna, majd egyszer talán barátok lesznek és lettek, hisz ezt akarta az élet. Örökké összetartás, testvér, ez a lényeg. Kérlek, ezt értsd meg, ezek nem holmi érvek. Én azért szövegelek, mert ez tartja fenn a léted. Elmúlt az idő, hetek, hónapok, évek. Lassacskán a 8 kis gyerek a téni korba lépett. Beindult a csajozás, bulik, s minden ami eltelt. A kezdeti haverság igaz barátsággá érett. Jött egy kis változás, nyílt egy új fejezet. A bűvös 8-as csapatban még 4 új tag érkezett. 2 régről ismert srác és 2 ismeretlen gyerek. A társaságba gond nélkül gyorsan beilleszkedett. 12-en nyomult az oral banda, tovább. Partiból partiba jártunk, hajkuráztuk a sok bulát. Néhányunk életében feltűnt az első szerelem. Kudarccal végződve túl kellett lépnünk nagy nehezen, hisz úgyis jön egy másik, aki majd számít. Élj, amíg lehet. Könnyű vérű gágyik, mert egyikben sem bízhatsz. Csak azok vannak veled, kik ha szarban vagy, majd kihúznak és megfogják a kezed. A barát csak számomra a legbiztosabb alap. 100 nő elhagyhat, az igaz testvér marad. Egymással tartva a jóban, akár a térben. A Szent Szövetség tagja lenni magában is érdem. Ha úgy érzem éppen, az élet velem jutott. Segítséget nem kell kérnem, a többiektől kapok. Tűzbe tesszük kezünket egy bajba jutott társért. Ha kell feladva mindent, meghalunk egymásért. Még mindig nincs vége, jött egy újabb 3-as brigád. 15-re gyarapodva teljes lett a család. 3 újabb lélek, 3 újabb érték. Számomra ez megéri a világ összes pénzét. Már sok mindent láttam, pár dolgot átéltem. Csalódtam már eleget, az Istentől azt kértem, hogy adjon egy biztos támaszt, mely jóban, rosszban velem. Rájöttem, a barátság, amiben ezt velem. Vannak persze problémák, itt sem minden sima. Oltogatások sorozata és veszekedések hada, de nem jelentenek semmit. Apró félrelépés, megbeszélés, megértés, és már is a hangulat békés. Nagyobb gondok is akadnak, de ettől sincsen para, ha az egyik barát a másikat akár telibe is szarja. Ezúton üzenet nektek, kik elkövettétek-e vétket, még így is ott lesznek melletted, örökké a testvérek. Remélem már leesett, miről is beszélünk nektek. Hogy tisztálás, hogy átérezd, fény kell a szemnek. A világosság mi vagyunk, megmutatjuk az utat, amit más ember tán, egy egész életen át kutat. Felnéz majd az égre, s mondja, Istenem, félik. Rájöttem, hogy spanok nélkül nem könnyű az élet, mert hiába a nő, kocsi, család és a pénzed, ha nem vagy részese ennek, árván lesz majd véged. Biztosabb alap. 100 nő elhagyhat, az igaz testvér marad. Egymással tartva a jóban, akár a térben. A Szent Szövetség tagja lenni magában is érdem. Ha úgy érzem éppen, az élet velem jutott. Segítséget nem kell kérnem, a többiektől kapok. Tűzbe tesszük kezünket egy bajba jutott társért. Ha kell feladva mindent, meghalunk egymásért. But the thought of you leads me to temptation. Ezt nézd. Ezt nézd a kocsám.